Az igazság, hogy Törökbesén ez egy tönkre csődbe ment vállalkozás volt. Valamikor a Fogelmott vállalkozásnak a mezőgazdasági kapcsolatú eszköz gyártó üzeme, amit a Magyar Kanizsai Bata család megvásárolt, az adósságokat kifizette, az elmaradt béreket kifizette, és nekiállt fejleszteni ezt a vállalkozást, hiszen mezőgazdasági gép és kapcsolatú eszköz forgalmazással foglalkoztak, de meglátták a lehetőséget ebben a szórvány településben, ebben a vállalkozásban. Alapítványoknak köszönhetően fejlesztették is a gyártást, és a mai nap mintegy 75 munkavállalónak adnak megélhetést, 75 családnak szülőföldön való boldogulását segítik. Mi azt gondolom, hogy már önmagában fantasztikus, Európai Uniós piacra tudnak exportálni, és jó minőségű hazai gyártmányú mezőgazdasági kapcsolatú eszközöket előállítani. A projekt összértéke 250 millió dinár volt, amiből 100 millió dinár támogatást biztosítottunk, 150 millió dinárnyi eszközt a család, a vállalkozás saját forrásból és banki hitelből biztosítottak.